sorslevelekhez kötődő egyik fő központ Indiában, Chidambaramban található. Ez az ország délkeleti része, Tamil Nadu állam fővárosától, Csennájtól 200 km-re, délfelé pedig, ha lejjebb mennénk még ugyanennyit, ott már Sri Lanka következik. Itt van Chidambaramban az Akasa temploma, biztos te is hallottál már az Akasáról. Ezt tekinthetjük úgy, mint az 5. elemet, hiszen nálunk van a föld, tűz, víz, levegő, az ősi védikus hagyományok pedig ide teszik 5-ként az akasát, ami maga az éter, vagy a tér. Angolul úgy is mondják, hogy the space, mint az űr. Ezt tekinthetjük nagyban, mint a végtelen univerzum, aminek mi magunk is egy aprócska elemei vagyunk, de tekinthetjük piciben is, hiszen az atomokat körülvevő tér is ugyanígy az akasa. De a csend, a nyugalom, a béke, maga a tudatosság tere is ide tartozik. Ebben a környezetben íródtak a levelek, évezredeken át, a leveleket író Maharisik, a guruk itt alkottak. Többször is volt már lehetőségem ellátogatni ebbe a templomba, illetve a környező települések meditációs termeibe, szentélyeibe. Érezhető. Neked is javaslom, ha lesz lehetőséged, menj el oda. Belépek a templomba, beülök egy ilyen terembe, ahogy szoktuk mondani, ott már nem is hitről van szó, hanem tudom, hogy megtörténik. Egyértelműen érzem, hogy a Földnek ez egy olyan csomópontja, ahol valami más. Nyilván ez nem hagyományosan szemmel látható, kézzel fogható érzés, egyszerűen belecsöppenek egy olyan csatornába, ahol a szellemi látásomban, a meditációmban, a gondolataimban, mintha más világok tárulnának fel. Belekerül bizonyos információs mező a fejembe, amit utána le tudok írni. Így íródik a könyv egy része is. Megírok egy szakaszt, ránézek, micsoda összefüggés, hát ezt talán a tudatos gondolkodással soha nem tudtam volna összerakni. Ennek az egyik oka a papok tanításai szerint, hogy amikor belépsz ebbe a templomba, a világ egyik legvédettebb, nagyon fontos csakra központjában vagy, ahol nagyon sok védelmi zónát levetsz magadról, mert ez a tökéletes biztonság egy nagyon fontos tere, és az itt kapott tanítások, információk így közvetlenül a lélek legbelső, legszentebb, legmélyebb rétegeibe tudnak beivódni. És onnantól pedig már csak a saját hitünktől függ, hogy ennek mekkora részét tudjuk megvalósítani. Hiszen, ahogy a pap mondta, ha 100%-os a hited, 100%-ot kapsz. Ha csak 99. Persze, ha megnézzük az átlagembernél, hogy hány százalékos a hitelnél, jóval alacsonyabb, de mégis törekedj arra, hogy amit információt és tudást kaptál, te magad is építs bele az életedbe.